Ja, tessék gyémánt. Kösz. Tudod így, tessék gyémánt, kösz, és most megdög lesz. De Nem most én vettem gyémántot vissza. akartam. Ben Csak van hogy... a... Hallod, ben van a chestünkbe a 3 gyémánt, szedd ki onnan. Jó, nem kell, csak izének akartam. De kell, Csákánynak, mert hogy előbb neked még... is legyen egy, meg nekem is egy. Ja, jó. Ó, nem ezt akartam, én hülye. Amúgy azt tudtad, hogy ennek nem kell víz? Ennek a búzának? Tehát ez megterem víz nélkül is, csak így talán egyötöd... Tehát... Hú, várjál, most így pontos... Talán olyat olvastam Nézd. róla, hogy... Na nem áll. Tehát olyat olvastam róla Hoppá, talán, Diamonds föl. hogy... Olyat olvastam róla, hogy talán egyötöd annyi idő. Tehát hogy így 8... Creeper. A szalkam öld meg. Ah! Ez ugye nem Nem a lépcső volt. De. Akkor azt most te javított ki, mert én már javítottam ki. Én meg így itt nagyban így szedem ki a üzéket. Érceket. Főleg a üzét. Redstone-t. Nekem ne suggjat már, Patrik, itt a neveket, mert én is tudom, csak most ilyen napon van. És törik a... Nem! És eltört! Hát akkor most már kiszedem. Hoppá. Na jó, ezzel most már állj le. Jó, mert ez Még már... egy. Na, ezt most megöltem. Ó, és adott Creeper fort. Creeper por, menj már! Bárány! Ez még jobb, mint a tüdőgatyám, esküszöm. Bárány. Tényleg nézzük már meg így, hogy gyémánt kard van nálam. Ráadásul szürke. Szevasz, Jó skeleton. vagy, csákány, na. Úristen, mennyi creeper. Creeper. Egy lyukból kimászott, vagy 3. Na akard megtudni, hogy ott mit csináltak. Na, így ilyen. Oly. Ilyen paraszt. Tehát ilyen földművelő, középkori, félhülye részeg barom, aki Meghalok így mindjárt, vas tüdőgatyába. Menjek esetleg segítni? Rossz ötlet, hogy egy HP-val megütöttem az Enderman. Nem, az kifejezetten jó ötlet volt, boton. Akkor... Nem is tudom, hogy tudnálak megdicsérni, mondjuk úgy, hogy te hülye vagy! Bocsánat. Jöttem, hogy tudtam. Mennyi vasunk van? Nagyon halk vagy, most 4 darab. Halk vagyok! De nem, csak normálisan beszélj a mikrofonba. Hát, de én normál, várjál, így jobb. Hát, Boti, jobb. Boti, így jobb. Csak az a gond, hogy egy kicsit eláll. Most kicsit közelebb. A számtól egy kicsit eláll a... Várjál, oda hajlítom, és eltört. Nem, most így jó. Jó. Boti, csak nem akarom így fogni. Tehát így ilyen. Így jó? Van egy gyapjunk. Van egy gyapjunk, Tudom, és azt én szereztem. ügyes vagy. Egy bárányt találtam is. Egyenesen kongratulálok. 50 van. Jó van. 39-kor kezdtük el. Akkor még most mehet egy 5 percig úgy bőven. Hát mondjuk lehet annyi nem lesz. Nem tudom. Akkor amit megbeszélt. Hallod? Csinálok Mit? egy chestet. Ez itt az ajtó, tehát amikor így bejössz az ajtón, így jobb kéz felé lesz. Itt lesznek az eszközök, jó? Jó. Tehát ilyen kapa... Mert nálunk csápja. rend szokott lenni. Rend szokott lenni. Amíg nem nyúlsz hozzá, addig tényleg nagyon nagy rend. Ja. Portálgat az Enderman. Az Csak nem Enderman. énekelj alá, Most miért? mert pocsék hangod van. Nekem. Nem, neked kifejezetten jó hangod van. Mondjad? Megöltem az Ender. Hát azt tudom, hogy van Na, vonalú. versenyzünk, Dávid. Mi van? Versenyzünk, Dávid, a gömb egyik oldalától a másikig. Na. Ezt nem Nem érted? Mondom, megöltem egy Enderman. Na, versenyzünk. Nem! Na várjál, egy lazurit tömb, és akkor egy challenge-et pipálj ki, vagy törölj ki, vagy nem tudom, csinálj vele valamit, de... Kész, Még egy lazurit! Megvan a lazurítom challenge? Igen, 16. Pillanat. Te megint a magánügyeit rendezgeti, kikészülök.
6-ból még nem lehet. Nem kell suttognod. Konkrétan én miért is jöttem el? Nem tudom. De amúgy csöngött a telefon, vagy el akartam valamiért jönni, erre csöngött a telefon is. Most meg már elfelejtem, mindegy. Jó van. Jó, Én kezdjük. itt a padlót bent, én ezt itt lecserélem zúzott köröm egy félig kábel. Fára! De nincs sok fánk. Mert hát így itt fele, cobblestone fele rendes, úgyhogy vas. Na, Majd akkor... azt azért bírod, hogy egy kincses ládán élünk? Tehát így konkrétan ilyen szén, meg ilyen hasonló jellegű ingyenségek. Baltok el nekem. Azt csinálj nekem is. Jó, lehet, hogy kijön. Van 6 vas, de inkább kőből csináld már, létszi. Ja. A vas azt kéne nekem páncélzatra. Várjál, én itt akkor megcsinálom a padlót. Amúgy, hogyha valaki kérdezi, hogy a mapot honnan lehet leszedni, majd ugye lehet, Azt hogy már mondtam az említettük. első részbe. Ja. Mondtam az első részbe, hogy a videó alatt, az első rész Igen, alatt. igen, igen, Ez- tehát De csak az első rész alatt. majd a videó alatt, majd... Nem, én Meg majd meg lesz adva a Facebook oldal is, és akkor Hát igen, a Facebook oldalon lesz, látják. ugye, meg Meg a meg YouTube-on. az, hogy hol tudtok minket elérni, meg ilyen hasonló jellegű problémák. Meg azt még egyszer el szeretném mondani, hogy jó lenne, hogyha egy lájkot dobnátok, vagy iratkozzatok föl, vagy... Meg tehát értelmetlen kommenteket ne Azt írjatok. ne, attól kíméltek, hogy mivel... Ránéztem a tüdőgatyás önmagamra. Így inventorin keresztül. Jó, tehát azt akartam mondani, hogy ilyen értelmetlen kommentektől, hogy mivel veszitek föl, csatlakozhatunk-e, még egyszer elmondom, hogy ilyeneket ne kérdezzetek, légy szíves, mert... A válaszok Frapszel vesszük. Lehet, hogy forgatunk veletek videót, ha akarjátok persze. Nem valószínű most. Tehát most így nem. a mapok kijátszása közben nem, majd a sorozatokban majd lehet, hogy felveszünk egy-két ember, de azokról ilyen pontosabb ilyen Személyes dolgokat, hogy hát nem tudom, majd az e-mail címünket megadjuk, mert csináltunk egy közös e-mailt ugye a forgatáshoz, és akkor azt majd leírásban megadom, és akkor majd oda tudtok jelentkezni, de olyasmit, hogy meg tudtok írni. Hogy nincs mikrofonom, hogy intézzük el, olyat ne, jó? Hát vagy akinek van mikrofonja, és akkor jelentkezhettek, meg kellenek azért a szereplők. Igen, mert most elvileg egy csomó haverral akartunk forgatni, csak így kiderült így utólag, hogy így nem érnek rá, meg... Nem, így figyelj, 5-6 kicserélem embernek fára. Ezt így- kicserélem hogy- fára. hogy Ja, amúgy tessék, itt van a Balton. Kösz. Ja, várjál, reggel van most? Igen, nappal Ja, van. miért nem szóltál? Akkor én megyek, azt építem azt a placot. Ja, bocs ez. Mondjad, Patrik. Ja, Patrik azt mondja, hogy a kemence alatt sima kő van. De lényegében mindegy, mert azt nem fogjuk látni. Fuck, jó. Jó van, akkor én megyek ki, és akkor csinálom én azt a placot. Ez mit keres itt? Ez a Mi? főblokk, itt feljövök a lépcsőn, és itt volt egy füves blokk. Hol, És egy Enderman. Itt egy Enderman, mert nehogy megforduljál. Halálra fogja magát röhögni. A csúnya vértemtől. Itt egy vas a tetőn, ezt most veszem észre, miközben ütözös szar. Ja. Nem viccelek. Ezt a lyukat meg betolom, mert mint kontrollaltakon nem szeretjük a lyukakat a házon. Most, ja. Az érceket ne a zébe rakjad, hanem tedd be. Igen, megfőzzük az érceket, ahogy Patrik mondja, hogy megfőzzük. Az érceket azt így megfőzzük. Van 9, akkor én abból összekraftolok magamnak egy melvértszerű képződményt, és akkor onnan a felszerelésünk egy ideig el van intézve. Nem lesz tüdőgatyám! Van egy olyan challenge, hogy craftolj egy teljes leather armort. Hát jó, hogyha majd lesz leather, akkor majd megcsináljuk. Nem van tüdőgatyám, nem van! Érted, Botond? Ja. Nem van. Van egy alma. Amúgy, hogyha kérdezitek, hogy korábban videóztunk-e vagy hasonló, Nem nagyon annyira. akkor nem igazán. Na, akkor
Hát Én egy most párszor jött már el az pár idő, videóban. hogy leállítom a felvételt, és akkor kb. egy 2 perc múlva folytatjuk, oké, Boti? Hát jó, 2 perc múlva lehet, ők nem tudják azért. Hát jó, mert nem fog látszani. Igen. Na, akkor sziasztok! Sziasztok!